Szeretettel köszöntöm a kedves TV nézőket, a mai napi gondolatunk Máté evangéliumához kötődik, a 22. fejezetből, az 1-től a 14. versig. Tulajdonképpen itt egy meghívásról hallunk ebben a szentírási szakaszban, a gazda ember rendez egy lakodalmat, egy ünnepséget. Abban az időben az ünnepséget, hogyha valaki szervezte, akkor illet kétszer meghívni a vendégeket. Az első meghívás egy korábbi jelzés volt, korábbi időpontban történt, hogy mindenki el tudja rendezni a dolgait és ott tudjon lenni. A második meghívás az esemény előtt történt közvetlenül, ünnepélyesebb formában, és a példabeszéd pontosan erről szól, hogy egy ilyen előkészítés, egy ilyen tiszteleteljes meghívást elutasítanak a meghívottak. Ekkor a gazda kiküldi az útkereszteződésbe az embereit, hogy mindenkit hívjanak meg, aki csak arra jár. Tulajdonképpen ezt áttéve a vallási viszonylatra, Isten meghívta Ábrahám fiait, ők ismerték először a kinyilatkoztatást, először a proféták által, majd Jézus által. Ők tisztában voltak a meghívásnak az értékével, azonban elutasították ezt a vendégséget. Isten ezután a pogányokat is meghívja, tehát mondhatni az útszélre, útkereszteződésből mindenkit, a világ minden részéről. Gondoljunk Pál apostolnak a munkájára, aki a pogányok között hirdette az evangéliumot, hogy több missziós körútja is volt, ahonnan valóban gyümölcsözően jöttek az emberek, és a megtérés útját választották. Isten tehát mindenkit meghív az ő országába, természetesen minket is. Nem nézi, hogy kik vagyunk, honnan jöttünk. Egyáltalán teljesen mindegy az ő számára, hogy milyen irányból indul az ember élete, az a lényeg, hogy az ünnepségre az ember bejusson, vagyis elfogadjuk a meghívást. A mi részünkről nem kell más, csak nyitott szív. Jézus tanítása, annak az elfogadása, ez a nyitott szívet jelenti. Aki elfogadja a meghívást, az megkapja az Istentől mindazt, ami szükség is ahhoz, hogy azon a mennyegzőn úgymond méltó módon részt tudjon venni, és az Isten országába el tudjon jutni. A szeretet tetteibe kell öltözködnünk mindannyiunknak, így tudunk megállni majd az Isten előtt. Tehát Jézus mindenkit kivétel nélkül személyre szabottan hív és vár. Köszönöm a figyelmet!